figyelmet, a mutánsok bármikor ideérhetnek. Na nézd csak! Hol van a felszerelésed, fiú? Ez veszélyes hely. Megfelelő öltözet és jó fegyver nélkül nem jutsz messzire. A szörnyek egyre ádázabbak mostanában. Minden segítség jól jön, amíg a zónában harcolunk. Ha egy kis pénzt is akarsz keresni, ugorj be a tábornokhoz. Az egyik egységünk éppen arra tart. Menj velük, és maradj ki a bajból. Az idő pénz, szóval mondj valamit. Na. Hát akkor sziasztok, az itt a gameplay-es. Akkor ugyebár a hülye szakaszok miatt ilyen rövid videók vannak. És kisebb csapat. De én vagyok a vezető. Hát gyertek, bajjuk. Hátrafele bajjuk. Na, az a legjobb fegyver egyébként, ami most már nála. Azt hiszem, hogy jól látom. Előre megyek. Szól is van. Úgyhogy ezek a... Sziasztok, nem mentem. Nem nagyon foglalkozok velük. Úgy sem kell segítenem. Hoppá. El lehet dobni? Az igen. Nem akarom, hogy elveszítsem. Kezdő sebesség. Most meghaltam meg is több is. Ja. Aha. Katonai páncél. Így. Ez kicsit messze van. Jó, ezt a lapot. Hoppá, már ezek vannak. Mutánsok. És nem átlagos mutánsok, azok már kicsit durvák. Ezeket inkább kikerülöm. Ezek ilyen emberfélék. Ott vannak. Nem ér meg velük kikezdeni, 2 kilométer rádugranak és megölnek. Ó, ott van valami. Ezt lehet, hogy leellenőrzöm. Vagy ez... Igen, ott van relikvia, tényleg. Megtan a bukorba. Hopp, ott van. Hát ez megéri. Oj. Basszus. Dobjak el. Is lesz, meg relikviát fogok találni, basszus. Nem lesz elég a helyem. Basszus, de hol lehet itt átmenni? Ó. Mi van? Hol van? Hol a relikvia? Basszus. Kifele? Meghaltam, nem.
Hát nem tudom. Hát, hogy ott van fenn a relikvia az égbe. Van, amikor úgy csinálja a gép, hogy belemegy ebbe a anomáliába, felszippantja, és akkor elrepül a relikvia nagyon messzire. Mindegy. Itt akkor úgy látszik, hogy ez nem most lesz meg. Addig is van energiám futni. Na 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 na. Ez nem tudom honnan származik ez, hogyha valaki tudja, akkor ez... Mesélj már nekem, ez ismerősnek tűnik. Mutánsok, anarchisták és fosztogatók nem tudják megakadályozni, hogy a szolgálat győzelmet arasson és megvédje a bolygót és lakosait. Köszi. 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 Nyom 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 nyom. Üdvözöllek a Delicious. Na. Ne feledkezz meg az öreg kolobokról. Ugorj be valamikor. Oké. Ennyi áru megfelel? Ezt nem tudom, mit adod érte. Aha. És ez... A 150. Akkor az elején a... Lehet olcsóan megvenni. Na. Energiától sokat ér, hogyha ilyen 20 felett van, akkor adjatok el belőle párat. De ne az összeset. Dolgerek, jelentkezzetek a szolgálat kötelékébe. Vegyetek részt a világ védelmében. Itt ezt, ha valakit érdekel. Itt hagysz minket? Na, ez a legjobb fegyver, ami csak van. Ennél jobb, de ezt most még megtartom. Na most ezt nem akarom eladni. Ezt eladom. Ezt is. Ezeket nem. Ezt is eladom. A shotgun-t, ezt még nem. Majd ha visszajöttem, akkor eladom. 2000, nem adom el. A szolgálat minden újonca remek felszerelés. Ez a legjobb shotgun, ami csak van. Hogy a mutánsok elleni harc örök dicsőséget hoz számodra, és beírja neved a történelembe. Csak annyi benne a jó, hogy többet tud egymás után lőni. Azért éri meg megvenni. Hiszem erre ez a távcső illik. Ilyesmi. Na akkor itt lehet kapni külső páncélt is. És a következő detektort. Csak kicsit szolgálni kell őket. Ja, de itt van a szerelő. Na, mondom, itt a szerelő. Oké. Csernobyl veteránjai, csatlakozzatok a szolgálathoz. Na. Súlyos felelősség nyugszik vállainkon. Ha mi nem Meg védjük lehet. meg a világot a terjeszkedő zónától, akkor ki fogja? Isten, nincs elég pénzem. Jézusom. Durva. Na, ezt eladom. Igen, várjál, ez a telepátia 3, egészség 2. Azt hiszem egy ilyet meg kell tartani, vagy lehet 2, mert lesz egy olyan hely, ahol nagyon veszélyes lesz a pszichai tevékenység, és ott kell majd ez a cucc. Na várjál, de mi van ez kijelölve? Oké. Jaj, jelentén feladatnak, de egyébként nem tudom, hogy hol lehet ilyen trash meghajtókat találni. Sose találtam. És jó persze. Feladhatom Jó kívül. napot, Zsolt! Nem sok embert lát. Nem lehet olyan vesz. Elrendeltem, hogy mindenki járatot hegesz. Segítek lejutni oda, de cserébe Ja. Elküldök feléd egy zsoldost. Le fog menni a föld alatti járatokba. Tegyél róla, hogy eléri a gödröt. Tábornok, valaki tényleg arra vállalkozott, hogy lemegy azokba az aknákba?
Nos, sok szerencsét! Az őrmestertől megkapod a szükséges felszerelést és néhány jó tanácsot is. Már átküldtem neked a hely koordinátáit. Egyébként bocsánat, hogy körbefutottam, mert egyszerűbb lenne lejönni, de nem tudom, valahogy kétszer lejöttem ugyanúgy, és nem tudom. Belém ivódott ez. Egyébként, mire oda jutok, belőlük nem marad már sok. Egy pillanat. Na, megjöttem. Na. De ezekből már nem fog sok maradni. Jó szolgálat. Elolvastam és néztem, azt hiszem, hogy szabadság. Akkor messziről majd nézzük a sót. Még sosem sikerült ezeket megölnem, vagyis úgy, hogy megmentsem a csapattársaimat. Hát, most se. Ne. Akarom ezeket normál lövedékkel. Ó, tökömet szenvedek velük. Ennyi. Na, csak akkor. Na. Úgy tűnik elfogytak. És úgy tűnt. A közelükbe mentek. Vigyeljetek arra, hogy ne legyetek a közelükbe, mert úgy szétkapnak benneteket, hogy ez hihetetlen, nem bírjátok elképzelni. Oda mennek, csapnak egyet-kettőt és meghaltatok. Shotgun nélkül ide nem szabad jönni. És egyéb erősebb géppuska nélkül. Na. Akkor készen arra, hogy bemenjünk. Akkor a következő részben, ha leállítja a videót, találkozunk, és meglátjátok, mi vár odalent. Jó, természetesen pár szihomókus. Tök jó. Na, sziasztok. Oda kell menni. Most.